Szóval én szóval úgy szeretném megvenni. De meg azt akarod, hogy Dave the Diver legyek. Igazából nem akarom azt, hogy Dave the Diver legyen, csak azt nem szeretném, hogy Szahor legyen. És ezt magyarázd el, hogy miért nem. Szóval, hogy most itt vagyok én, egy rózsaszín ruhácskával, pillangó szárnnyal, egy rózsaszín angyalszárnyas kisicával, aki pihe. És te emellé akarsz lenni Miért most legyek ez? Ez mi? Ki a gyász ez egyáltalán? Hát én Ki a tudom, jó csak... Isten, ez a Dave the Miner. It's the biggest piece of dog shit. Run it back. Legyél John Még csak Rambo. imótja sincsen. Legyél John Rambo. Ez ki? Ja, Nem Rambo? tudom, igen. Lehet Leszek ez a félmeztelen. majom. Nem tudom mi ez a majom. Milyen majom? Kutyám majom. Az volt a neve, hogy Monks. Úristen, na ez a Fortnite haldoklik, esküszöm. Stop it. Sem tudom, mi Ezért bajod van. durva emberek vannak itt, hát. Nem tudom, mi bajod van Dave the Diverrel. Lehet a Terminátor is amúgy. A végrehajtó. Vagy lehet az egyik Demon Hunter. Jaj, nem, nézd, csak van Genu. Úgy érzem, hogy elveszettem ezt a csatát. Nem hiszem. Isten az atyám, most fogok elájulni. Nem leszel Sahur? Nem. De nem. Hoppá, de azért ez na. De most ez na, ez vicces. Most legyek Dave the Miner. Válasz egy ilyen sprite-ot. Ez mi ez? Atyavilág. Olvasd el. És akkor én ready vagyok. Mi a probléma? Őszintén kérdem. Konkrétan bele fogok nyerni minden kört. Victory Royale az első pillanatban. Victory Royale! Oh my lord! Próbálok most nem bekapni egy mikrofont. Egy mikrofont. Bekapod. A mikrofonodat? Egy centi. Hát nagyobb, mint... Oké, ez... Ó. Do you want to allow public and private networks to access these maps? Allow. Na, én vagyok. Te vedd leg, basszus. Be kell köszönni a buszsofőrnek. Hát Akkor bárhova menjünk mehetünk. Frosted Flats-re. Ugorrás van. Úristen, olyan jól, de jól nézek ki. De laggolok. Úristen, annyi szarom van a kijelzőn, én ettől rohamot tudok kapni amúgy. Jaj, de nem jó, mert nekem Batman... hogy néz ez ki? Valami van nagyon a játékkal, Nagyon, én is érzem, nagyon gáz. Ez És én meg fél HP-n is vagyok. Mert leestem. Úristen, mi ez a sok minden? Mária! Nagyon laggolok, Egyszer se találtam még el! Jó, most eltaláltam. De jó, ne segge volt. Mi? Úristen, félek, noncs. Félek, noncs. Írszok egy ilyet. Ó, az az. Hol vagy? Ez felrobban? Jaj, nem, itt van Ez iszi. mit csinál? Oh my. Vedd fel. Ímor, ez nem jó. Utaságot tettem. Na mindegy. Ez nagyon kígyó. Ímor, ez nagyon kígyó! De miért akarsz meghalni minden áron? Hol vagy? Úristen, én a nagy Fortnite játékos vagyok. Úristen, I am very big Fortnite gamer. Te vagy ez? Oké. She is such a bad bitch, though. Oké, meghalt. Nekem semmi Jó, most sincsen. miért szomorú? Nekem semmi nincs. Szegény vagyok, mint egy remete. Itt van valami. Ezzel mit Öcsi. kell csinálni? Galaxy Sprite. Ja, és ez mit csinál? Most kicseréltem. Projektomat rá. Nem tudom, mit csinál a Galaxy Sprite. Úristen, de verem. Kiverem, beverem. Hol van a láda? Ebbe van. Itt nézd csak, itt van egy ilyen egy kék self-revive ládát. device. Nézd, itt van egy self-revive device. Hogy mi van? Gyere már. De nekem nem kell az, hát nem tudom felvenni. Can't Akkor hold már more van. of this Jó, item. oké, ha már van. Jön egy valaki. Say hello to my little friend. Ó, van rajtam egy ilyen piros dolog. Várj már, én nem is tudok lőni semmivel. Miért? Mert nincsen fegyverem, nincs. Ó, be vagyunk Ez meg ilyen burst pingelve. fegyver. Jó, gyere, nincs. Gyere.
Hol menjek? Valami lövöldözés van, és én szeretnék a részes lenni ennek. Tudod, mi lenne a legmenőbb dolog a világon? A fasz a szájába! Ne, Lancs, megfogani! Lancs! Meghaltál? Lancs! Ó, Oké. Bubi. Várjál, tudom aktiválni a self-revive-ot. Aktivált. Mozogjál! Botember. Kis ember. Nagy ember. Jaj, meg fog én salni, hé! Akkor gyere! Menekülj! Úristen, ez izgalmas. Na jó, amúgy én nem tudom, én nem állok jól sehogy. Valahogy semmim nincs. De legalább én vagyok tunk. Ó, elvitte a kocsit, amivel akartam menni, he. Elvitte. Hogy tehetettél? Itt van valami hang, meg fog ölni. Ja, nem. Miért ugyanabban a fegyverből van 60? Shield potion-öket nem igen látok egyébként. Csipi a könnyű szemem. Ez mit jelent? Meg fog halni, nincsen nálad heal. Ez valaki nagyon lő. Ó, be vagyok mérve. Én is Itt van heal? meg. Van heal? Van, igen, de nem tudom, hol vagy. Oké, meg fog halni. Szaladjunk. Hagyd lebegjen a hajunk. Gyere. Kérlek, adj healt. Várj, ott van heal. Figyeld! Epic Fortnite moment! Megyek, segítek. Párszor eltaláltam, de kifagyok a... Megy. Hú. Megyek, segítek, Noncs. Ne, Noncsi! Ó, babus. Hát nem tudom. Ó, basszus. Jó, ezek a fegyverek szörnyűek egyébként. Jó, hát minden fegyverem golyóm elfagyott, szóval... Meg se próbálok addig felszedni, amíg valamit nem találtam. Hát a testemen van. Hát jó. Ó, Ott vannak körülötted, mit kezdik a testeddel? mi ez a hang? Ilyen közel lenne a izé, a vihar. Aj, gyerünk. Hús. Előrébb van. Oké. Itt van valami. Ez mi ez? Ott van! Ezek öltek meg minket. Vagy se tettek engem. Nagyon jó. Mi? Nem működik az egerem? Hé, Kapcsoltam. de mi? Hát Hé, nem működik. nem működik az egerem. Ez mit jelent? A görgöm nem működött, nem tudtam fegyvert váltani. Ott nem mozgott, nem. Hát ez nagyon durva. Ja, hogyha elveszted a sprite-ot, akkor gatya. Nincsen sprite-unk. Tudom, mi tetszik nekem ebbe az Olivia Rodrigo skinbe, hogy nem is hasonlít rá. Úgy néz ki, mint... Horizon Beer. May I have a beer? Amúgy igen. Ja, most elszedjük össze magunkat. Itt ez innen mehet tovább. Én vagyok a híres, nevezetes tung. Egyébként az a legdurvább, hogy lehet, hogy csak én vagyok az egyetlen egy ember 2026-ban, aki viccesek találja tung szavút. Hogy Ez én így itt van. rájdolom. De nincs így. De pontosan így van. Nem hiszem. Nézd ránk, volt Ott a Pihál macska. lábam között. Tukináltunk így. De így. Uramisten. Tényleg nem táncoltam. Jaj, nem, mi lesz most velünk? Na, menjünk Battlewoods-ba. De most már lehet olyat, mint a Warzone-ba, hogy tudod, bármikor le tudod szakítani a ejtőernyődet. Igen. És akkor nem kell itt üzelni, Fél tudod, így órát se könnyebben. üzelni. De van fall damage attól még. Ó, ez is Ó, nem. oly beszélsz. Bocsánat. Oly beszélsz. Úristen, ez az, amire gondolok. Ó, van egy Sprite-om. Az jó, azzal jobb cuccokat kaphatsz chestekben. Nem vesz ki, hogy a játék hangja amúgy. Úristen, hogy lehetek ennyire rossz a játékban? Kősajjal jobb egyébként. Ha! Úristen, egyből Ó, meghaltam! nem mondd már, hogy meghaltál. Istenke meg. Én nem akarok soha többé ezzel játszani. Játszunk inkább ezzel a szaros festős játékkal. Te miért egy kiskacsát nézel? Hol vagy? Nézem, ott vagyok, 120 x méterre. Ott vannak amúgy a gyilkos társa... a tettesek. Ez amúgy jó ez a fegyver, hé. Esélytelen. Neked a sensitivity-t borzasztó. Hogyha új season kezdünk ebbe a forsba, akkor Igen, sosem mindig egy. szopunk benne. Nem okoljalak most meg? Ja, nagyon sokat kihagy a játéknak a hangja. Én most például táncolok, és egyáltalán nem hallom. Jaj, de jó, hogy ezt mind némíthatom. Oké, nekem van egy shotgunom. Hát, ha ki tudnék innen mászni, az jó lenne. Úristen, ez mi? Mi ez a sok új dolog? Ez te vagy, aki ezt Én ezt most csinálja? magam... Jó, hülye vagyok. Jó, van nekem 6 ilyen kis shieldem, adjak neked? Nem, köszönöm. Nekem is van. Ó, nem áll. Hát gyerekek, így amúgy, ahogy én játszok, így csak egy nyomorék tud.
Mármint nem csúnyán mondva nyomorék, hanem ilyen viccesen mondva. Jézus Mária. Voltam. Oké, ügyesek vagyunk, és hát te ügyes vagy. Ó, most nagyon jól állok, hé. Van lila fegyverem, kék fegyverem, mindenem van. Na, most végre kedvez nekünk a játék. Nagyon sokan löveldöznek itt errefele, meg nézzük, Nancs. Ó, ezek mi a gyászok ezek? Nagy izék, golyók. És varuszok. Most tűnt fel, hogy miről beszélsz. Beferéztek. Eltűntek az Az. emberkék. Nincsen kivel kötekedni. Eléggé baj. Hogy mondjam el, hogy vágyom rád. Ubi, nézd! Mi az ott? Gyere! Gyere! Jövök. Gyere, gyere, Nézd gyere! csak, hogy itt vagyok. Ó, van egy pajzsod. Figyelj, figyelj! Állj meg, figyelj! Optimus Prime. Figyelj! Úristen, és ezzel engem is védesz. Aha. Ó, itt a kör. Tudod, mi lenne a legcukibb dolog egyébként ebben a játékban jelenleg? Hogyha lenne egy Rocky sidekick. Rocky. Hát, Rocky. Ja. Amúgy igen, az oké lenne. Ó, ez miért? Hal. És. Más nyelven nem tudom. Tanulok angol, német és francia nyelvet. Szóval, hogy minél kevesebb emberrel találkozunk, annál kevesebb jó cuccunk lesz. Ez mi az? Consume sakrak. Úristen, Noncsi, most káme, tung, szahúr vagyok. Így nyomtuk. És ez itt mi a jó Isten? Volt gömb. ki. Mit mondasz? Hogy te Van mit nálam egy mondol? volt ki. Nem tudom, ez mire jó vajon. Gyere, he! Gyere, he! De hol vagy? A cél felé. Ja. Mi az? Megijedtem! Nem, hogy már megint meghaltál, he? Nem, csak megijedtem. Újba. Ez. Eljött. Jó, lenokkoltam. Látom, hogy Demon Hunter. Nem tudom mi az. Yes. Ó, meghalt. Még lőnek ránk. Nem talált el? Ugye pályad? Ez az. Nagyon jók vagyunk, Noncs. Nagyon kenjük most. Extraction crate landed. Az mi a gyász? És itt vannak emberek. Aha, ja, nem az. Úristen, hát de rendes képzelődök ebben a játékban. Hopszi, mégis vannak. Meghalt? Nem. Még nem. Ó, most már meghalt. Oké. Nagyon jó. Noncs, kenjük. Itt van a WC. Nem akarok bemenni a WC-be már megint. Valamit génelünk. Hé! Hát azt elvitte. Na, meg. Ezt jól megcsináltad. Én tudtam, ez mi. És ezt nekem hova megy? A pupi azt ő elvitte. Menjünk, mert zár a körbabuskás. Ja, más irányba kell menni. Jug! Úristen, azt vedd el. Ó, én tudok double jumpolni. Igen, az izé miatt. A sokrok miatt. Hát eddig tudtam. Vagy 2-szer, 3-szor, 6-szor, 7-szer. Na, indulhatunk már? Ja, te már elmentél? Úristen. Elég. Bocsánat, én nem figyeltem. De a cicámat is elvitte? A cicád, nem jó. az csak ott van. Ma megijedtem. Én megijedtem. Van egy volt, amit nekem van kulcsom, és szeretném kinyitni, gyere. De ne! Mi van? Rányomtam, hogy lerápingeljek, és eltűnt. Ó. De ez egy szar! Bocsánat. Most honnan tudjam, hogy hol van? Jó, nekem is van Chuck Jugom. Mi? Nekem is van egy Chuck Jugom. Most nem értem. Chuck Jug! Nem arra! Nem arra? Hogy mondhatod egy R betűvel az arrát? Hogy működik? Én addig itt nyugodtan vásárolgatok. Jó estét kívánok, milyen? Így már, oké? Jó, oké. Én itt vásároltam. Jó sok pénzt el is költöttem. Van egy Demon Sprite-om, nem tudom mit csinál. És hol van ez? Ja, csak felesleges dolgok vannak itt, oké. Nem. Hát miért tűnik el a ping, ha rányomok? Normális? Maga normális? Nem. De nem vagy, ez azt tudom. Ez mi egy gyász ez? Business turret. Ezt hallod? Kidomál, aha. Úristen, ez egy Van ijesztő valami hang. halálfej. Támadjuk meg. Nem tudom. Ez Skeletor. Jó, most vagy szaladunk, vagy megtámadsz. Menjünk, nem kell őt megtámadni. Egyébként én vagyok a buta. Approved! Itt jobbra vannak tőlünk páran és lövöldöznek. Jól is találtak. És ez honnan? Mögöttünk. Élet, egyszer sem találtam még el. Jól lenokkoltam. Jó, oké. Jó, meghalt. Megyek a cuccaiért. Úgyis arra kell menni.
Bocsánat, ezt nem vághatott vele. Igen, látom őket egyébként. Hát pedig muszáj lesz lemenni. Mire lősz? Mint valaki. Lőd! Oké. Meglejött! Ne! Meghaltam! Bubi. Gyerünk, Bubi. Ne, ne! Ne! Hát csak ő volt. Még egy? Na szóval, mit akartál mondani? Azt akartam mondani, vagy szemtől szembe tudjunk beszélgetni. Inkább leveszem a szemeket, hogy szembenézzünk. Ide gyere át, mert itt nem lövöldöznek. Szóval azt akartam amúgy mondani neked, Én képzeld már el. nem. Na, szóval, Igen. azt akartam mondani neked, hogy Ez fantasztikus volt. lenokkoltam. Én voltam, nem te. Nekem nincs más fegyverem, csak ez a fos. Le akartam ütni a botommal? Ja, bocsi. Abaj. Ó, nézd itt egy nézd, ott van egy víz. Kösz. Én I'm a felvettem őket. zombie in my body, I'm a És ez mit traitor csinál? to the ground. Semmit nem ér. Várj, itt leírja Nem oldalt. tudom, Nem érem. hogy van a szövege, de azért énekelgetek. What kind of dog is this? Leírhatatlanul rossz fegyvereim vannak. Hát nekem is szürke. 51 alatt. A filmet egyszer meg kell nézni. Csak úgy viccből. Milyen filmet? Ürke 51 alattát. Jó film. Mi az, hogy ez egy jó film? Hogy mondhatsz ilyen badárságot? Mi ez a hang? Casino! Nyerjünk valamit! Nem nyerünk semmit. Cassinóban nem menjetek gyerekek, mert nem nyertek sosem semmit. Én nyertem 70 eurót a kaszinóban. De az csak véletlenül volt. Nem volt véletlen, én nyertem. De az csak Igen. véletlen volt. Te vagy véletlen. Technikailag igen. Én nem voltam egy betervezett gyerek, azért vagyok én. Tényleg nem? Hát, de egy ideig az voltam, aztán feladták, és utána lettem meg. Megkérdez, hogy hogyan tudták, hogy mikor adták fel. És hát azt tudhatták, hogy mikor adták fel, mert hogy érted, azt tudja az ember, hogy feladta. Nem tudom már most mit mondok. Na szóval. Ez egy sötét pillanat volt. Elnézést kérem minden nézőnek. És hallgatónak. És olyan embernek, aki a másik mondaton rak. De ilyenkor mi van? Mi? Most Hey, mi? én nem, ezt én nem, nézd. Nézd ide. Nézd hátra. Nézd. És nem nyomom. Abos tönkrement a görgőd. De nem ment tönkre. Nem szabad venni ilyen olcsó egeret. Nem vetted nekem. El akartad. De nem, amúgy csak akkor nem megy, ha ez a szar volt a kezembe. Múltkor is ez volt a baj. Igen? Akkor lehet, hogy valami beállításodon elállítva. Mivel verekedel? Nem tudom. De nagyon lesebzett basszus. Ez mi ez a quack? Quack, quack. Ó, tudok piánózni. Oké. Neked miért ment szépen, nekem miért ment csúnyán? Hát mert én Olivia Rodrigo vagyok. Értelemben azért. Ő tud piánózni? Persze. Honnan tudod? Csak amúgy gondolom. Nem biztos tudsz. De legkristályozva nincs. Hol vagy mám? Itt ők legkomolyabb call out. What can I do when my baby goes away? Tudod, hogyha izét veszel a kezedbe, akkor végtelen a staminád? Mit? Ha pickaxe van a kezedbe? Ez új Tényleg. dolog lenne? De érdekes. Ez valami akkor nem találtál. Jó. Ne hívd ide, mert elviszi az akármidet. A kis hátizsák tucorat. Ami nem hátizsák, hanem Sprite. De ami miért Sprite? Én a Spirit. Mert a Sprite az valami ilyen kis ikont jelent, szerintem. Hát ugye az az ital. De arra nem beszélünk, mert termék megjelenítés. Nincs ingyen reklám. Coca-Cola, hogyha tudtak szponzoráltok meg kösz. Coca-Cola Light, Coca-Cola Normal, and Coca-Cola Zero. Level 3-as a Sprite-om. Level 10 Giat. A Sprite-om. Ez mi? Egy level 10 Giat. Pink Sprite. Oh my god, hol van? Éred a Galaxy Sprite-ot? What galaxy are we in right now? Samsung Galaxy S5. Nem, én jól vagyok a vízzel is. Valahol levedezés van arra, amúgy kifele még a körbe, csak szólok. De babus, arra a körbe mész ki. Hogy nem dünnyöghetek semmiért egy kicsit. Nem is rád dünnyögtem.
Hát kérdőnyegsz. A Sprite-ra. Menjünk kötekedni hozzájuk. Itt vasz. Ezt te vagy meg. Nem Ups, valaki megtalált minket. Nokkoltam. Egyszer se találtam el azóta. Jó, az fel fog Nokkoltam az elsőt. ébredni. Enemy Team White, nagyon jók vagyunk. Ott vannak a háttérben. Nokkoltam. Enemy Team Wiped. Jó, meghalt. Hallod, nagyon kenjük ezt a játékot? Hát még nagyon. Mink. Ez enyém. Ja, tessék, tényleg lehet, akkor Nem, tessék. lehet azért. Minden fegyvere maxon van. Bepukkasztva. Új. Esküszöm, megkeresem azt a képet. Az pár évvel ezelőtt legendás volt ez a kép. Itt van Oliver Rodrigo! Hát ez fantasztikus gameplay. Történt valami? Szerintem most impostor szindrómja van. Gyere, impostor szindróm. Önök az emberek. Ön Pap Tamás nőtt az óramra, hallod, rendes fáj. Nem mindjárt hívom. Nem fogad. Nem. Hogy kell kiszállni? Tűnt. Ember, nem lehetek ennyire féltékos amúgy. Nem tudom eltalálni, hát beszarok, esküszöm. Merre? Mit tudom én erre? Arra van a kör közepe. Az komoly amúgy. Kilóg a fejed! Hol? Jaj, tényleg! Kilóg a fejed! Kilóg! Állj meg! Süket asszony. Nem vősüket. Kiugrottam. Hey, mi? Én nincs. Gyere, tethatok. Szeretnék kérni egy latte macchiatót. Jégesen vagy melegem? Jegesen, kérem. Nincs. Köszönöm. Nincs? Nincs. Hogy nincs? Azért. Ebbe álltál elé. Az enyém! Az enyém! Nem sokáig. Az enyém. Olyan tiéd lehet, kéred? Ha nekem adod, én szívesen elveszem. Köszönöm. Ez mi egy gyászom? Tessék. Jön valaki. Ja, vagyok ilyen hülye? Most nem is ez izgalmas. De jó, ne jó. Jó, be. Állj! Jó. Meg. Nem tudtam elszaladni. Nincs shotgunod? Ó, b***g. Jó, elég volt ebben a játékból. Nem megy nekünk ez a játék, Nem. hogyha finkfos. Láki gyorsan valami vicces elköszönést.